Hello, én Hillerman vagyok, és ez itt egy Minecraft Survival akarna lenni. Nézzük. Ugye bónuszádat beraktam, ez nem tudom, kit fog zavarni. Oké. Első dolgom az lesz, hogy szétnézek a környéken. Vagyis hát vágok fát, ez könnyebb lenne. Mennyi FPS? Több, mint amennyire számítottam, de nem baj az. Oké. Szerintem már van elég fám. Birka. Nem is egy. Nem baj az. És már valami állatot kéne keresni. Water? Ó! Ez úgy gyönyörű. Erre elnézek azért. Mivel ez az első videó, meg akarom tőletek kérdezni, hogy szerintetek legyen-e Champ vagyis GTA San Andreas végigjátszás, vagy Champ multiplayer, esetleg hol vagy. Tehát mik legyenek, szóval ennyit kérdezek, amit akarnak, ennyi volt, amennyit így akarok kérdezni. Most már csak hús kéne gyűjteni, ugye? Disznó! Opa! Majdnem elszökött. Vágok még fát. Valahol éreztem, hogy valahogy itt lesz a közelben egy bánya. Akkor szedjünk egy kis színet. Ugye az jó jön. Na, van itt még egy barlang. Az úgy jó? Nekem 8. Mennyit szedtem? 6. Fú, közel se elég. Na így. Akkor most szedünk egy kis követ is. Oké. Egyébként annyit, hogy még lesznek Metin 2 videók is. Azt nem tudom pontosan, hogy milyen fajta Metin, szóval, hogy PvP szerveren lesz-e, vagy valami. De szerintem PvP szerverekre lesz, vagy PvP-zek másokkal, vagy valami ilyen egyéb dolgok, de szerintem majd lesz OldMT, ugye egyik kedvenc Metin szerverem, és lesz még lehet sima Metin is, hogyha kedvenc kapok hozzá. Na, akkor
direkt. Így már kicsit sötétebb van. Kraftoljunk egy barkácsasztalt, kemencét, hoppá. Igen, és akkor most lesz egy olyan dolog, hogy bepakolok a chestembe szépen. Aztán craftolok elsőnek is egy kőkardot, majd egy kőcsákányt, így. Kell még kimegyek szedni vasat. Itt is vagyok. Volt egy vágás. Hoppá. Egyszerű megoldás is van. És akkor szedjünk vasat. Ó, nem is egy van. Elég jó sok. 9 egy helyen. Sőt, több. 10. Az ott szép. Oké, szedtem vasat. Na igen. Hogy ne hozzam olyan hosszúra az első részt, ez a videó is ennyi is lesz volna. Következő rész nem tudom pontosan mikor lesz. Hát mihelyt lesz időm. Na mindegy. Hát köszönöm a figyelmet. Sziasztok!